Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk az Oxo Coffee Break adásában. Aktuális témánk az exit és exit utáni élet, és vendégem Tig Domonkos, a Gravity egyik alapítója, aki több társával maga indította ezt a startupot, és ő vitte el lényegében az exitig. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, Domonkos. Sok mindenről szeretnélek faggatni, de először arra kérnélek, hogy néhány mondatban, 5-10 mondatban mutasd be a történeteket azoknak, akik nem ismernek. Nyilván nagyon sokan ismernek titeket, de ezzel tesztelném is a tömörítési képességeidet. Jó, hát először is köszönöm a meghívást. Gravity-ről nagyon sokat tudnék beszélni, de akkor igyekszem ezt tömören összefoglalni. Tehát ez egy informatikai startup, ami a 2000-es évek vége felé indult, tehát 2006-ban kezdtünk el együtt dolgozni, 2009-ben alakult meg a cég, korábban a Netflix versenyen szerepeltünk sikerrel, és ezen az ötleten alapulva egy ajánlórendszeres szolgáltatást fejlesztettünk, illetve értékesítettünk. 2 befektetést kaptunk, egyiket 2009-ben, a másikat 2011-ben, majd utána egy hosszú rögös út következett, míg végül 2022-ben az egyik legnagyobb ügyfelünk, a Tabula fölvásárolta a céget. Sok sajátosság van a történetekben, de az egyik az, hogy a hazai piaci viszonyokhoz képest, még amikor éppen csak éledezett a hazai startup világ, ti relatíve nagy befektetést kaptatok ebben a régióban, nemzetközi viszonylatban relatíve kicsit, de ezt korán megkaptátok, és utána egy hosszú ideig további finanszírozás befektetés nélkül erőből működtetek. Mondhatnám azt is, hogy bootstrap-eltetek, de elvileg az addig tart, amíg befektetés nem érkezik. Volt-e ennek bármi tanulsága, vagy volt-e emiatt olyan sajátossága a pályátoknak, amit mondjuk úgy, hogy megkínlódtatok? Hát az biztos, hogy az az 10 év, amíg külső pénz nem jött a cégbe, az egy különböző mértékben nehéz időszak volt, tehát voltak tehát általában én azt gondolom, hogy minden sikeres startup életében vannak olyan pillanatok, többnyire több is, amikor majdnem tönkre megy. Nálunk is voltak ilyenek, de ezeket mindig sikerült átvészelni ilyen-olyan módon. Szerintem ez megedzett minket, az, hogy ez az időszak ennyi ideig tartott, és hát nem is azt mondom, hogy egyre könnyebben léptünk túl ezeken a nehéz pontokon, de egyre nehezebb pontokon is képesek voltunk túllépni. Az csak külső nagy szereplők gondolják, hogy a startup építés az egy diadalmenet, és fél évente megünneplik az embert, és folyamatos pozitív visszajelzést kapnak, az valójában egy túlélési gyakorlat. És nálatok ez egy ilyen fura ütemezésű túlélési gyakorlat volt, mert az elején voltatok ellátva külső finanszírozással, és utána kellett saját erőből növekedni. De végül is valóban ez történt, hogy már nagyon edzett állapotba jutottatok el az exitig. Hogy emlékszel az exitre magára? Milyen volt ez az élmény? Ez már egy ilyen fáradtság levetkezése, végre túl vagyunk rajta, igazi örömérzés, amikor aláírtatok, amikor bankszámlára érkezett a pénz, ez mennyire volt maradandó emlék? Nyilván ez az exit, ez egy fárasztó folyamat volt, de én ennek ellenére, vagy épp ezért nagyon tudtam örülni utána is sokáig, meg akár most is, hogyha rágondolok, hogy ez sikeresen véghez vittük. Bennem ez abszolút pozitív élményeket hozott, és mai napig is örülök neki, hogy megtörtént. Volt benned olyan érzés, hogy na, akkor most innentől félgőzzel lehet mindent csinálni, és végre elértem azt, hogy kétszer annyi szabadságom lesz, és déli szigeteken szürcsölgöthetek koktélt, és... Nem vagyok az a típus, aki szeret lazsálni, tehát, hogy más lett az életem. Tehát ez inkább biztonságérzést adott? Biztonságérzés, bizonyos felelősségeknek, meg terheknek a lerakását, újdonságot, tehát egy új cégben, rengeteg új emberrel, másfajta kapcsolatoknak a kiépítését, másféle feladatokon, problémákon való gondolkozást, munkát. Bizonyos szempontból azért adott egy megpihenést is, tehát a stressz az lényegesen kisebb, vagy másféle, tehát kisebb is, meg másféle is. Csak hogy mindenki értse, mekkora cég voltatok előtte, és most mekkora cégbe csatlakoztatok be? Hát
A Gravity-nek a csúcsmérete az kb. 40 valahány ember volt, az Exitkor 30 voltunk kb. A Tabula meg egy 20-2000 fős cég, tehát mi mondjuk 1,5%-a. Most megint vagyunk kb. 40-en, tehát most 2%-a vagyunk a teljes cégnek. Valami speciális funkciótok, szerepetek ebbe a cégcsoportban? Alapvetően fejlesztési feladatokat látunk el, tehát hogy azért a felvásárlás egyik oka is az volt, hogy a Gravity-ben sok jó szakember van, és erre a bázisra kívánt építeni a Tabula. Nem mellesleg, meg ugye mi korábban 3 vagy 4 évet együtt dolgoztunk az egyik új Tabula terméknek a bizonyos funkcióinak a szolgáltatásában, és akkor ez kezdett el kiteljesedni a felvásárlás után. Azért itt mindig van egy átmeneti időszak, tehát mind a két félnek hozzá kell szoknia a másik félhez. Ezek sem feltétlenül zökkenőmentesek, de ennek a lemenedzselése szerint nekem mindesetre könnyebben ment, mint magának az Exitnek a lemenedzselése. Tehát inkább neked való feladat, úgy érzed. Nem ezt mondom, hanem nem olyan fajsúlyú, meg kisebb téttel bíró feladat. Az életedben. Most az Exitet hagyjuk, mert ez mindig egy különleges szituáció, amikor lényegében el kell adni a céget. Az nem az állandó működés okozta stressz, de mi az a stressz, ami eltűnt az életedből? Hát a pénzügyi, potenciális pénzügyi nehézségnek a kezelése. Tehát nekem most már nem feladatom az, hogy biztosítsam azt, hogy a Gravity-nek megvan az a bevétele havi szinten, amiből ki tudja fizetni a munkavállalók és a beszállítóknak a költségét. Ez eltűnt. Mert ha jól értem, az eladással a ti felelősségetek innentől. Tehát az, hogy most az értékesítéssel a mi felelősségünk, igen. Világos. Tehát, hogy a Tabulának van néhány elég fajsúlyos terméke, megvan aznak az értékesítési csatornái, ezzel mi nem foglalkozunk. Az, hogy mit fejlesztetek, azt mennyiben döntitek el ti, vagy mennyire hajtotok végre igazából központi koncepciót? Hát azt, hogy mit fejlesztünk, azt közösen döntjük el, tehát, hogy azon belül, ami a vállalatnak stratégiájába még nem szólunk bele. De abba, hogy azt a konkrét feladatot hogyan csináljuk meg, az, hát ha nem is csak rajtunk múlik, de azért alapvetően beleszólhatunk, hogy... Tehát maradt önállóság igazából. Maradt önállóság abban, hogy bizonyos kérdésekbe döntsünk. És ez személyesen milyen érzés, hogy oké, hogy befektetőkkel együtt dolgoztál hosszú, több mint egy évtizedes időszakig, de mégiscsak te vezetted a céget, a leginkább te határoztad meg a koncepciót, tehát tiéd volt ez a cég, és most igazából egy 2%-os része vagytok valami nagynak, ahol az önállóság sokkal korlátozottabb. Értem, hogy a stressz eltűnt, de minden embernek van egyfajta egója, aminek ezt meg kell érteni, el kell fogadni, hogy eddig itt én voltam a meghatározó szereplő, és most pedig én alkalmazkodom a nagy egészhez. Alapvetően olyan feltételrendszerben dolgozom, ami teljesen elfogadhatóvá teszi ezt a szerepváltozást. Ennek ellenére nyilván vannak olyan dolgok, amelyek bosszantanak, tehát amit én nem feltétlenül pont úgy csinálnék, ahogy végül is elsőre megkíséreljük közösen megcsinálni, aztán lehet, hogy a tanácsaimnak megfelelően idővel ezen tehát történt már számos olyan dolog, amit egyszerűen a Tabula, mivel hogy Magyarországon még nem rendelkezett semmilyen tapasztalattal, máshogy csinált volna, vagy kezdett is el csinálni, és akkor az nem működött feltétlenül úgy. És akkor az idővel beszélgettünk azon, hogy miért nem megy, és akkor már figyelmesebben hallgatták meg esetleg azt, amit... Az segít egyébként, hogy valójában ők is egy feltörekvő technológiai cég, csak egy sokkal nagyobb méretben? Tehát nem egy, nem tudom én, 100 éves bank vásárolt fel titeket, vagy egy nagyon régi vállalati kultúrával rendelkező nagyvállalat, hanem egyébként a technológiai szektorból valaki, aki a NASDAQ-on sikeresen vezette be a saját papírjait, de ugyanazt a pályát járja, mint ti. Biztos sokat segít, tehát hogy azt gondolom, hogy sokkal rugalmasabb, még így is, hogy egy nálunknál 50-szer nagyobb cég volt a felvásárláskor, mint hogyha egy ilyen nagy bank vagy
egy SAP vásárolt volna minket föl. Amúgy is, tehát a tabulás, meg általában az izraeli céges kultúrában benne van ez az agilis startup jellegűség, ugye az Uh-huh. izraeliek magukat a Startup Nationnek Igen. tartják, van is erről egy jó könyv, Uh-huh. úgyhogy ez abszolút benne van a vérükben. Nem, az a furcsa, nekem annyira nem, de sok kollégámnak furcsa, hogy mondjuk Magyarországon ahhoz szokott hozzá az ember, hogy fölülről megmondják neki, hogy mit csinálnak. Uh-huh. Az izraeli kultúrában abszolút benne van az, Mindenki hogy megmondhatja. mindenki megmondhatja, tehát bárki kifejezheti a véleményét, meghallgatják, aztán majd eldől, hogy figyelembe veszik vagy sem, Uh-huh. de sokkal kevésbé tartanak attól a kollégák, hogy kifejezzék a véleményüket, ami egybecseng a Gravity-nek a belső kultúrájával, tehát nálunk is azt tudott érvényesülni mindig is, aki járatta a száját. Igen, igen. Ja, mert ez így ilyen szempontból egy ideális felvásárlásnak hangzik, hogy azért a céges kultúrában nem voltak akkora távolságok, hogy azokat ne lehetne áthidalni. Nem mindig van ez így. Hol látod magad 5-10-15 év múlva? Tehát szerinted ez most neked egy hosszú távú pálya, vagy oly mértékben vállalkozó típusú szereplő vagy, hogy egyszer majd megint kipróbálsz valami sajátot? Hát 15 év múlva már nyugdíjba, ez biztos, de 5 év múlva én még azt gondolom, hogy a tabulába látom magamat. 10 év múlva már nem vagyok benne biztos, tehát hogy ez azért már egy elég hosszú táv, hogy erről döntsek, aztán, hogy kipróbálom-e magamat, mint tudom én, egy újabb startupnak a tudom én, CEO-ja, vagy valamilyen vezető pozíciójú embere. Azt mondja, hogy meglátom. Most azért én örültem neki, hogy az elmúlt egy év az kevésbé volt hektikus, mint az Egyébként most nem tudom, hogy nevezzük úgy, hogy ne hangozzon nagyon túlhypolásnak, de ez az AI forradalom, az mennyire változtatja meg a ti életeteket? Mennyire? Hát ezt még nem tudom, de biztos meg fogja változtatni, tehát már ma is használunk olyan generatív AI alapú túlokat, még elsősorban kísérletezésre, amelyek a termékeinkbe úgy gondoljuk, hogy bele fognak tudni épülni, de hogy az egész világ hogy fog ettől megváltozni, és attól mondjuk a mi piaci szegmensünk, ahol tehát az online marketing ez hogyan fog változni, azt nem tudom. Azt mondjuk látjuk, hogy a cookie-mentes világ, amit már azért itt van a küszöbön, az mindenképpen módosítani fogja, vagy arra ahhoz nekünk adaptálódnunk kell, hogy a piacon továbbra is megfelelő. Hát akkor van még izgalom, tehát bőven van mit csinálni. Bőven van mit csinálnunk, igen. Szuper. Záró kérdésként csak, hogy minél több hasznos dolog hangozzon el, mit tanácsolnál azoknak, akik indítják a cégüket, azok, akik exitet akarnak tárgyalni, vagy éppen túl vannak exiten? Ez azért 3 lényegesen különböző kérdés. Szerintem indításnál azt gondolják meg, hogy fölkészültek-e arra, hogy belevágnak egy olyan hosszú távú projektbe, amiben szívüket, lelküket bele kell tenni, és elég... Mint egy évtizedig, igen, és erre elég elhivatottak, eléggé hisznek magukban, megvan-e hozzá az a családi vagy közösségi hátterük, amiben ez támogató. A befektetésnél nem szabad szégyenlősnek lenni, tehát szerintem nem azt kell nézni, hogy a másik mit fogadna el, hanem az, hogy minek van értelme és mi jó a vállalkozónak. Az az érdekes, hogy valójában a befektetőnek se jó olyan, ami végül a vállalkozónak se jó. Tehát... Igen, de nem feltétlenül minden befektető látja ezt így, igen, meg előre. De hogyha kiegyensúlyozatlanná válik egy cégstruktúra, azt szerintem senkinek se jó valóban. Exitnél pedig szerintem az fontos, hogy a realitásnál maradjon az ember. Tehát, hogy ne legyenek illuzórikus elvárásai, vagy hogy tehát, hogy ne ölje meg az exitet, vagy valami. Ne ölje meg az exitet, hogy holnap jön-e majd egy még jobb. Biztosan. Persze, hogyha olyan szituációban van valaki, hogy
több jó, jobbnál jobb ajánlatok közül válogathat, az egy nagyon jó pozíció. De most egyébként Ez csak az a azért piac jön egyébként. Tehát a mai így, piaci körülmények között valószínűleg értékelni kell tudni az exit opciókat. igen, ebből a szempontból szerintem nekünk szerencsénk volt, hogy ez még bár a háború kitörése után Uh-huh. fejeződött be a tranzakció, de azelőtt kezdődött, Igen. és, és ez nem akasztotta meg a folyamatot. Nagyon köszönöm, és hát akkor további izgalmas éveket kívánok. Köszönöm én is még egyszer a Köszönjük meghívást. a figyelmet.